Jó estét kívánok, ez a társalgó, amelyet ezen a héten Lehocki Orsolya szerkeszt. Hölgyek esernyővel, Kéri Katalin. A történelmet azelőtt többnyire férfiak írták, a történetírók között is kevés volt a nő, és valahogy a történelem is mindig a férfiak története volt. Pedig, és itt mindenféle közhelyet már elmondhatunk, mondjuk onnan, hogy Cherchez la femme, egészen odáig, hogy mi a férfi tettek nagy mozgatórugója. Szóval a nők történelmének megírásában még nagyok az adósságok. Most ugyancsak a könyvfesztivál alkalmából történt egy apró részlettörlesztés. A pécsi Propannónia kiadó megjelentette Kéri Katalin Hölgyek napernyővel című munkáját. Marton Éva beszélgetett a szerzővel. Ha a dualizmuskori Magyarországon nőként élhetne, akkor szíve szerint milyen társadalmi csoportban, milyen nőként, mivel foglalkozna? Mindenképpen középosztálybeli hölgy szeretnék lenni, és lehetőleg városban szeretnék élni, mert a források azt mutatják, hogy ők voltak azok, akiknek lehetőségük volt a tanulásra, a felemelkedésre, arra, hogy nőként nem csak az otthonukban, hanem esetleg az otthonon kívül is kiteljesítsék magukat. Melyik város lenne akkor ez a választott város? Azt hiszem, nekem megfelelne Pécs, ahol jelenleg is élek, mert nagyon szép, nagyon dinamikusan fejlődő város volt 100-110 évvel ezelőtt. A kötet címe Hölgyek napernyővel. Ha Hölgyek napernyővel, akkor alapvetően azokat a hölgyeket mutatja a cím, akik ebben az időben nagyvárosban éltek, jó módban éltek. Ez a társadalmi réteg hogyan változott itt a dualizmus korában, hiszen talán ők voltak a legmobilisabbak. Sokat változott az életük, hogyha a háztartásaikat nézzük, nagyon sok új eszköz állt már rendelkezésükre, hogy a mosást, a vasalást, a főzést mondjuk az anyáiknál, nagyanyáiknál könnyebben elvégezzék. Mert hogy ez nem volt megszokott, hogy léteztek volna akkor szakszavával a cselédek? De nagyon sokan tartottak cselédet, de ez nem volt mindenkire jellemző, tehát a középosztálybeli nőknél azért sok olyan réteget is láthatunk, akiknél ez nem volt jellemző, nem tudták ezt maguknak megengedni, de természetesen a cseléd sors az ebben az időben tipikus volt a nagyvárosokban. Ezt a korszakhatárt azért választottam, mert ez az időszak, amikor az oktatásügyben például, de folyamatosan aztán a politikai jogokat illetően is egyre nagyobb kiteljesedés várt a nőkre. A dualizmuskori korszakhatár az természetesen a könyvemben is úgy szerepel, hogy előző évekről, évtizedekről is szólok, nem is lehet másképpen tárgyalni egy történelmi folyamatot, és hát a 20. század eleje is benne van, amikor már tényleg a nagyvárosokban szinte a mai értelemben mondhatjuk, hogy a modern nő már előttünk áll. Hát ez a dualizmus korszak, ez az a korszak, amikor tényleg a nőknek is kitárultak a lehetőségek. Mi van azokkal a nőkkel, akik nem születnek bele ebbe a középrétegbe, hanem paraszti családba, hiszen ebből az időből talán a leghiányosabb rájuk vonatkozólag a forrás. Mit csinál egy nő, ha falun él, ha sok gyermekes család gyermeke? Velük kapcsolatosan elsősorban az egyházvizsgálati jegyzőkönyvek, amik nagyon sok fontos adalékot mutatnak. Természetesen az emancipáció az ő szempontjukból, például a divat vagy az életvitel szempontjából nem volt olyan előre haladott, de jól mutatják éppen ezek az egyházvizsgálati jegyzőkönyvek, hogy mégis ők is mennyire próbálták a városiak életmódját, ruházkodását követni. Én magam főleg a baranyai református, illetve katolikus anyagokat vizsgáltam át. A szépirodalmi források, illetve a történelmi források azok mennyire haladnak párhuzamosan? Azt gondolom, ez olyan korszak volt, amelynek az időszakából, hogyha regényeket merítünk, akkor azokat elég biztonságosan használhatjuk forrásként. Például a Bélteki ház, vagy azok a naplók, amik hát mondjuk így lavíroznak a történeti forrás és az irodalmi forrás műfaja között, de amelyek nagyon fontosak ebből az időszakból. Éppen Tucsek Anna leányregényeit olvasom, akinek a Magyar Lányok című lapja az meghatározó volt az akkori 10 éves középosztálybeli lányok olvasmányai között. Most próbálok éppen a regényei segítségével is annak nyomába eredni, például a Nagymama naplója és más regényei segítségével, hogy milyen lány vagy nőképet rajzolt ezekben a regényekben. Ez az a korszak, amikor a nők már nem csak olvasni, hanem írni is egyre nagyobb számban kezdenek. Jósika Júlia azt ajánlotta a 80-as években, hogy minden lány minden nap olvasson fél órát, úgyhogy nagyon-nagyon sokan a volt testvérek, Janka és Stefánia, szinte felsorolhatatlanul sok már a női író ebből az időszakból. Ha a nyugatot nézi az ember, akkor Magyarország vagy a monarchia mennyiben tart lépést az akkori nyugattal?
Megpróbáltam a lehetőleg inkább áttekintő kutatásokat végezni spanyol, angol, francia, olasz és más országok nőtörténetét illetően. Azt látom, hogy ugyan vannak ingadozások, de a legtöbb sajátosság az nem Magyarországra, hanem arra a korszakra jellemző, a 19-20. század fordulójára. Tehát az európai jelenségek azok Magyarországon belül is kisebb, nagyobb késéssel, de van, amikor éppen elő, például, hogyha a 68-as kötelező népoktatásról szóló törvény nézzük, minden megjelent. Az öntudatuk lesz több, a műveltségük lesz több, akkor adja azt, hogy ebben a nők egyszer csak elkezdenek lázadni, munkát akarnak vállalni. Azt gondolom, ez mind együtt van a 19-20. század fordulóján, de az egy nagyon fontos, és szintén nem csupán magyar sajátosság, hogy egy jelentős női többlet alakult ki az európai államokban, a nagyvárosokban különösen. Nem lehet már tartani azt a régi ideált, hogy a nő férjhez megy, gyermekeket szül, feleség és anya lesz egész életében. Ez a többlet, ez valami demográfiának a következménye? Az leginkább azzal magyarázható ez a többlet, hogy nagyon nagy volt a kivándorlás Európából, egyáltalán a városokba való mozgás, ahol nagyobb számban jelennek meg a nők, például mert a cselédek között többen vannak, mert az özvegyek és az elesettek inkább a városokba húzódnak. Tehát különösen a nagyvárosokban az 1000 férfire 1100 nő arányszám, ez nagyon sok európai helyszínen és Magyarországon is jellemző volt. Nagyon megnőtt azoknak a nőknek a száma, akik magukat eltartani voltak kénytelenek, nem volt, aki eltartsa őket. Annyiféle téren megszerzik a jogukat, de mondjuk melyek azok, amelyek a legnagyobb jogok? Hiszen ekkor mernek nadrágot venni, ekkor mernek hajat levágatni, ezek a külsőségek, ekkor mernek sokkal merészebben élni, biciklire ülnek, sportolnak, de annyiféle szelet, ahol a nő egyszer csak a konvenciókat áthágja. Talán a legnehezebb, ott tudtak teret nyerni, ahol a politikáról volt szó, illetve a gazdasági befolyásról. A kenyérkereső pályákat féltették a nőktől sokkal jobban, mint a divat változásait, illetve a politikába való beleszólást, azt nagyon sokáig nem engedték Európa vagy világszerte a nőknek. Nálunk is voltak-e olyan nagyon látványos mozgalmak, mint a franciák szüfrazsett mozgalmai, mint az amerikaiaknak mondjuk az emancipációs mozgalmai? Azok igazi nagy politikai tettek is lehettek. Voltak nálunk is ilyenek, Béd és Wimmer Róza és mások, a Feministák Egyesületének a nagyon aktív tagjai, akik földolgoztam a levelezésüket, hatalmas kapcsolati rendszert ápoltak a világ más feminista szószólóival, szüfrazsett, talán akár lehet ezt mondani tényleg, hogy harcosaival, és Magyarországon is volt választójogi kongresszus például, ahova a világ különböző részeiről érkeztek, és nagyon nagy sajtópublicitást kapott, tehát Magyarországon is azért voltak ilyen megmozdulások. Kevésbé lehet olyan véres eseményekről beszámolni, mint mondjuk az angoloknál, de Magyarországon is különböző felvonulások, kongresszusok, olyan sajtótermékek, mint a nő és a társadalom, tehát ezek jelzik, hogy ez a mozgalom a 20. század elejére már nagyon is élt. Ha az ember megnézi a nők ábrázolását, akkor ezeket a nőket olyan nagyon érdekesen ábrázolják. Az ikonográfia jellemzéseképpen mostanában kezdenek, talán mondhatjuk, hogy virágba borulni, ami a nőtörténetet illeti. Ennek ugye egyik része az, hogy a festményeket, vagy ilyen fajta művészi alkotásokat elemzünk. Egy másik érdekes vetület viszont az, amivel én személy szerint foglalkoztam, ez a karikatúrák elemzése, ugyanis a nagyon kibontakozó, főleg az 1880-as évektől már tényleg tömegsajtó tömegével szállította például a nőkről való karikatúrákat is. És bár ez talán az egyenjogosítás, hogyha egy nő a politikai élceknek a tárgya lesz. A karikatúrák megjelenése már valóban én is úgy találom a kutatásaim alapján, hogy azt jelenti, hogy ugye volt kiket karikírozni ezekkel a rajzokkal, hiszen a politikai életben megjelenő vagy az egyetemekre kerülő nőket ábrázolják, ezek az egyébként nagyon vitriolos karikatúrák. Egy nőt kéne ebből a korszakból ábrázolni, aki magához nagyon közel álló lett. Akinek az élettörténetével én sokat foglalkoztam, és hogyha lehet ilyet mondani, akkor rokon léleknek érzem magamhoz, nagyon közel állónak, aki a nevelés ügyéért nagyon sokat tett, és aki nagyon fontosnak tartotta mindig európai kultúrához tartozásunkat, akkor Zserandó Antóninát emelném ki, akinek az édesapja francia, az édesanyja pedig magyar, Teleki lány. Teleki Blankának egyébként így az unokahúga. Ő volt az a hölgy, aki így franciás műveltséggel, de teljesen magyaros lelkülettel nagyon-nagyon sokat tett a lányok neveléséért, meg egyáltalán a nők emancipálódásáért. Cséri Katalin Hölgyek napernyővel, a szerzővel Marton Éva beszélgetett.